While searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Kira Metz. The sorceress told the Witcher about a masked mage. Ciri had seemed to have taken shelter in his hideout. The Witcher set off to find it, with Kira in tow. Ciri had never reached the elven mage, yet the wild hunt had. The ghostly retinue was one step ahead of Geralt, or so it seemed. The Witcher felt it always lost, until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. A görbe lápi fúriákat. Fú, Martin, ne is idegesíts. Tudjátok, mikor lett volna kedvem ott elővenni a csokoládét, meg ugye izzébe se volt kedvem, a buszmegállóba már esett az eső egyrészt, nem tudom, az úgy visszatartó erő volt, meg gondoltam, hogy basszus, ha eszek csokit szomjas leszek, ki kell túrnom a mocskos teli táskámból az innivaló. Nem, inkább éheztem, míg hazaértem, mert nem fogok én ott. Fú, de utálok a táskámba keresgélni, amikor teli van, meg fú, de van romolva a cuccom, a páncélom. Mi ez a jelölés itt nekem? 2 is van? Páncél bónusz. Köszörűkő. Nekem egy kovács kéne. Fekete ágra akartál fast travelni. Tényleg azt akartam? De biztos, hogy javítatni akartam a páncélomat. Tehát... Amúgy ez még az alap páncélom? Vagy nem tudom, de elég csöves. Volt egy jó páncél, amit lootoltam, csak aztán meghaltam és elveszett. Jól emlékszem? Szemellenző 20. Lópánik szintje. Ugyanolyan jó, mint 2. Hát jó van. Vagy most ez... De ez nincs használatban, ugye nincs hiszem. Ne nyari, paraszt! Paraszt. Na. Ide megyünk. A Witcher szörnyét, igen. Így van. Jaj, de idegesítő. Ez a sírás, rívás. És akkor itt nincs mi? Kovács. Van kovács. Kovács. Ott a kovács. Hol a kovács? Amúgy fogalmam sincs most így, merre volt. Tudom, van lovam, csak mire elindul, meg felszállok rá, meg mit tudom, idegesít. Na, most nincs kedvem. Na. Ege? Ege? Szorult. Javítsd már meg a... Got this diagram. Think you can forge the weapon? Azért csak megjavítom, mert írta, igen, őt szeretném. Ez amúgy mennyire drága? Mondjuk az összeset tudom megjavítani. Hát... De úgy tök... Ez jó. Vagy váltok, ezt így be tudom. Ja, aha. Meg a... Ja, a kardomat akarom még. Azért, hogy cuccot lootoljak? Szia, Kalamád. Ja. Jó, csak...
Nem tudom, mi a kifogásom, várj, hadd találjam ki. Mindjárt kitalálok valami kifogás. Ó, itt rohadt jó kardok vannak. Szerintem megérné venni ezt. Ezt nem. Ez elég jónak tűnik. Kritikus találat, páncéltörő. Melyik a jobb? A kritikus találat esélye, vagy ez a páncéltörés? Ezt tudja, hogy veszek egy jó kis kardot, ki tudja. Mondjuk a... Aha. Persze, ami nem fingat ki. Hát ez az, hogy olyan helyeket találtam, amik nekem még nagyok voltak. A kritikus jobb. Hát ezt a kettőt akartam, mert ez ennek a kettőnek a legnagyobb sebzése. Van egy 3% kritikus találatesély növelés, meg egy plusz 30 páncéltörő. Krit jobb? Jó. Még ez a kettő van, de hát ez is ugyanúgy... Ja nem, ez ezüst, ez meg acél. Várjatok. Milyen a mostani? Azt most nem tudom megnézni, de meg tudom. Hagyjál! Eresz tovább. Nem, itt nem tudom megnézni. Jó, mindegy. Fú, ezek a tippek lehoznak az életről. Ezüstöt fixen vegyek, jó? Na, akkor a kriteset veszem. És a célt ne vegyek, az nem tudom milyen amúgy. Akkor itt is van egy 40 páncéltörő, meg egy 29 páncélt, akkor valószínűleg ezt a másikat kéne. Mindjárt megnézem, hogy... Mi váltabb? Got this diagram. Think you can forge the weapon? Megnézzük, hogy... Az acélfegyverem 43-53-as. Azt szerintem azt is vehetek. És akkor ezt. Ezek nem kellenek. Elvileg. Visszavenni lehet, amit eladtál? Ezt meg kéne venni, mi? Questet. Úgy csalódtam, az jó, hogyha megveszed a questeket. So long. Ja, oké. Jó, és akkor az ezüstkardon meg az acélfegyverem is most már király. Mondhatni. Ezeket még eladhatnám. Yeah? I'll take a look. Maybe pick something. Eladom már, ez irritál. Ha már megvetted a következő kagyarban, tudsz dob valami jobbat a játék. Az a baj, Répa, hogy pont ebben vagyok én is, de most így leírtad a chatre, még fixen ráerősítettél, biztos így lesz, hallod. Kutya! Szia! Milyen bunyó megy itt? Az igen. Bírják. Sámán kunyhó. Az úgyis itt van közel. Boxoló küldi. Ja, várjatok. Nyilván. Tomboló ököl. Győzd le halnyelőt. A halnyelő! Édes jó Istenem. De ez 11-es, azt meg tudom csinálni. Will you join the tournament? Eh? A bit of honest fist fighting to clear the lungs and bowels.
I'll warn you. Jonah can be fierce. Likes to bite. Ez úgy néz ki, mint a haver, vagy mint a sorozatból aki fává lesz, de nem tudom a nevét. Miféle harc ez? What are the rules? We mostly use fists, but no one looks askance at a stray kick to the stones. Defeat Jonah, then Smithy, and stand fish gulper, and you'll earn the right to face the sergeants. Velen's champion. Jó lesz a 25. Let's see just how fierce Jonah is. Ki nem állnék egy Witcher ellen? Ó, milyen. Feast your Izén eyes on oda an epic bólintott. clash between Jonah and the Drifter. És mi van, ha véletlen kardot rántok? Ó, de menőn nézek ki, hülye vagy. Esélyed nincs, Jonah! Hát mozdulni se tudsz. Na jó. Bevittél egy találatot, de ez lesz utolsó. Hogy? Ez kell, azaz. Veszkel volt a fejembe, de hát tudom. Vezemír és izé Eszkelből beszél. Most visszakerült rám a ruha. Then fish gulper from Lindenville. I'll leave you to guess what he did. Haj! És akkor ezek most így szét vannak szóródva? Remélem, hogy ugyanitt vannak. Vát? Nem. Nem mondod. Aj, miért van ilyen messze? Jó, mondjuk oda tudok teleportálni, de akkor is. Oda mondjuk nem tudok. Innen. Epres völgyből legyalog. Jaj. Ezéhez kéne menni. Ui. Köszi a GG-ket. Szia, Chevy. Ja. Helyzet. Sir, boy, we're up our noses. What's the rush? Come on, folks. Ain't no one willing to find Smithy. There's a prize. Na, mit csinál? They were fed naught but souffles and quail. Now the discoverer of some hut, not down to live like ordinary folk at last. Ja, de akkor kivel kell beszélni? Ja, vele? Nem. Édes jó Istenem. Fisted fighter, just right for our tournament. It's your chance to slap around some yokels, win some coin for the pleasure. You in? Még jó, hogy. Ez a furúja. Figyelj, most többet teszek, PP fognak verni. One and all, hear this. Betting on the next brawl will begin. Még csak most folytattam, Chevy, eddig jó. The Witcher will face Smithy. He'll pound his gob like he pounds hot iron ingots. Megint... Ó, ez az. Mutatja azokat a hasizmokat. Oh! Na! Épp gyönyörködtem önmagamban, hallod? Mondjuk elég rend a hegeim vannak. Kovács! Hát a Kovácsot nem verhetjük el. Így! Ennyi. Not bad. Not the champion yet. Nagy dicsőség egyébként a parasztokat agyonverni. Na mindegy. Eresztetek, mocskos parasztok! Köszönöm. Ja igen, ide meg nem fogok tudni lemenni. Mondjuk? Nem még közelebb van. Ő sem fogja már megjavítani.
Sajtot lehet reszni, bizony. Legjobb út. Tehát komolyan mondom. Megoldotta. Végül is. Let's go. Végül is megoldotta. Jó. Ez a kesszel komolyan. Inkább kéne az úton menni, mert itt az a baj, ha letérek az útról, olyan fos helyeken nem tudok átmenni, mint például egy ilyen nagyobb vizecske. Amúgy mennyi questet tudok egyszerre felvenni? Bármennyi? Biztos nem. What do they call you? Know how to fight? Geralt. And yes. Then enter the De hát lists, my figyelj már, ránézek erre a csávóra, nem kell megkérdezni, hogy tud-e harcolni. A bitrétem az teljesen nem normális módon ugrál. Sokat tudok? Jól van, Kémi, szia amúgy. I'm ready. Let's fight. Good folk. Hol nyelő? Finally found a foe. Right Just a little like... Oh, right okay. now, on the field of Nagyon lement a bitrétem. Ilyen 600-400-ra, aztán felment 5000-7000-re. Nem normális. Amúgy 6K-ra van belőve. Hello ismét, ne haragudj, nagyon fáradt vagyok. Ha köszöntem már. Vagy hogyha épp nem köszöntem, és most köszönök, pedig köszöntél. Na, az irritáló, ennek szétverném a fejét. Szívesen. Nincs fog a szerencsétlennek. These days, streams are bereft. No fish for me to gulp. And they's given a sack of flour to the winner. Show some pity. Take a fall for me. Na jó. Szegény paraszt foga nincsen. Foga sincsen. All right. So be it. De nem az a questem, hogy legyőzzön egyébként. Nem akarom hagyni, hogy legyőzzön egyébként. De mi van veled, keszeg? Szia, Rézer. 4-es halász. Amúgy mekkorák az üzmá? De megöl? Don't know how it happened, but Fish Gulper swallowed the hammer. Thanks, Witcher. Na, király. Oké. So, will you try again? De most akkor ez jó, hogy nyertem, de akkor most meg kéne vernem, mert az a questem, úgyhogy most szarrá verem. Jaj, tényleg feltettem goldot. Mindegy. Mindegy amúgy. Semmi. Ilyeneket tökre elfelejtek egyébként, de nem baj. Most visszanyerem.
életed! Hülye? Keszeg, megy már innen! Hát komolyan. Yes, we might have known. The Witcher took Fish Gulper and Fish plowed his gob. Near warmed my heart to see him renovate his head. Time to face the sergeant, champion of these lands. You'll find him at Crow's Perch. Sight. This be the Witchman, the freak of nature. More interesting things from my nose. Ezek bunkók. Az milyen gyorsan ment. Köszi a klipet, Jesus. Ez hogy el van, figyeled, hogy dudorászik. Milyen aranyos már. Papper. Ra tonga. Jó van akkor. Viszlát. Ez igen. Új. Let's go. Igen, igen, itt át tudsz venni, Keszeg, ne szégyenlősködj. Bocsi! Jaj, de nehézkesz ez a lovaglász. Na, itt végre egy igazi kihívással fogok szembe nézni. Jaj, bocsánat. Na, kivel kell beszélni? Bookmaker. Azt te ki vagy? Ja? The Baron know this is how his men amuse themselves. Baron knows all about it. Even bets in the fight sometimes. Jó van akkor. Always loses. Ej. Bízom önmagamban. All right. Come to daddy. Ajaj. Hát, ok. What a fight! Let it be known by one and all that the Witcher has defeated the sergeant. Miért nem vagyok mindig félpucér? Le kéne venni azt a felsőt. Minek az? Amúgy se ad armort, se semmi. Nagyon kis csöves felsőm van. Hát nem is kell az, nem? Szerintem ez felesleges. Ezentúl így fogok járkálni. Megint megszakállasodtam, amúgy most nézem. Na akkor. Eltünk. Jaj. Itt a törp. Amúgy nem is tudom, mit akartam. Ég veled. Mivel szolgáltok? Ég veled.
Azért nem rossz, nem rossz. Ide jövök, és megnézem ezeket a Jaj, basszus. Jaj, ki kell mennem ehhez. Time to water the horses. Küldi. Mi? Take it easy. Hol volt küldi répa? A Kovácsnál? Not so fast, Roach. How may I assist you? Jó, hogy ez? Oké. Looking for someone who can craft me some armor. Gotta be top quality. Well, I've been at it 20 years now. Mastered the craft in some respects, if I do say so myself. You wish. Akkor Listen to köcsög. her. She's been sore lately, snorting every chance she gets. So, what kind of armor are we talking about? Light, but durable. Can't constrain movement, and I gotta be able to get in it without anybody's help. That all? Sure it shouldn't be self-cleaning. And how about it wipe your arse after you take a shite in the bushes? Sounds great. Can you make a suit like that? No, but find someone who can and I'll gladly meet them. Na. Ought to know one thing when it comes to armor. If it's got to be durable, it can't be light. It can. Just needs the proper tools to make it. Tools like the folk of Clan Tordaroch used on Undvik. Joanna, I told you time and again to stay silent when I talk to customers. Shouldn't pester folk with those nonsense Skellige legends of yours. Na, én megyek, felkeresem. Ó, de jó volt ott a háttérben. My granddad would go to Undvik for his armor. Said Tordaroch folk made the best. Get Last year, out. that is, when a giant ravaged their island. Inhabitants either ran off or died, but the forge should still be in one piece. Worth looking into. Say I find the tools. You craft the armor for me? Nagyon jó. On condition you bring the tools. But only then. Jaj. These legends mention where the forge might be. Yes, north side of the isle, in a cave. Clan folk carved out a rock face to build it. Look for the tools next time I'm in Skellige. Take care now. Júj! Bocsánat. Na, akkor szerintem megcsinálhatnánk ezt a questet. Ez tetszik. Rossz irányba mentem. Miközben küldetést kerestem. Erdei Jenny. Most ez melyik quest? Ja, ez. Basszus, ez 16-os quest. Ez kicsit erős. Nem ez az? Az a Skellige. Jaj, nem! Páncélkovács, de nem valami Skelligről volt szó. Jaj, jaj. Ez itt nagyon koponya. Ja, ezekhez mind, vagy hát nem mindhez, de sokhoz pici vagyok. Szerintem... Ugye van két főküldüm, ami 6-os szint, az tök király. Meg van két 6-os szintű mellékküldim. Lehet, hogy azokat kéne megcsinálni. És akkor utána majd a főküldike. Hey! Lemegyek akkor oda a táblához. De jó, így lón is. Gerált, hallod? Nem lehet eltüntetni a felsőjét, hogy ne látszódjon, miközben rajtam van. Olyan nincs, olyan lehetőség.
Ja, jó. Hát figyelj, gondoltam amúgy vasmackó, hogy még nem most lesz itt az ideje annak, hogy én oda menjek. Milyen hang volt ez? Csalitos vég. Most milyen szépen ide jött Keszeg, elképesztő. Ja, most nem, ez nem kell. Olyan jó nézne, hogy így lovagol amúgy. Tök jó érzés lehet így ilyen nyitott tájon lovagolgatni. Mi ez a zöld? The rats, why did he need them? Bloody rodents. Better to have stuffed them with a poison or crushed them into a pulp with a shovel, but no. Did you see what he did with them? Nincs itt loot. Szia, Keira. Kira, what are you doing? Geralt. You gave me quite a start. But nay, the mage, he says, bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? Ha én azt tudnám, kérésed van. Minek neked egy csodalámpa? Ajaj. Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer. You've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serard, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. Mm-hmm. Why are you so intent on this? I'm not. The local peasantry is. The Isle, miss. You've got to lift the charm. You're a good witch, a great witch. There's no end to it. Uh-huh. See, I thought you didn't care for the locals. The great witch you are. I failed to lift the curse, and they could conclude I'm not so great. Not enough to conceal me from the witch hunters and risk getting sent to the gallows themselves. What others think, your image, that's all you care about. The point is, listen, I didn't flee to these wilds just to stupidly get caught because some boar with grit under his fingernails grows annoyed with me. Jó. Menjünk. All right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fyke Isle. Fine. Természetesen. Well, the spirits who wander the Isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Jó hangzik. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Na hát akkor nem is magának hozta itt el a csodálámpát, vagy azért, hogy ezt... Na jó, igen. Can't you just come with me? I tried to go to Fyke Isle once. Thought my head would burst, the curse's magic was so strong. Nice of you to send me there. I experienced an acute nasal hemorrhage.
You stand to endure a wobble of your medallion at most. At Aretusa, they trained me to detect even the subtlest magic pulses. This was like getting smacked across my haunches with a grain flail. Csép hadaróval. Mindenki tudja, mi az, ugye? Take my boat. I left it on the lake shore near the village. Should be fit to use. Provided rot hasn't eaten it, as it seems to eat everything here. Kösz. Oké. Hangzik. Nem ette bele magát a rothadás. Mizu Soldier. Hello. Ha nem köszöntem, nem emlékszem. Lehet, hogy csak láttalak és nem köszöntem. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Figured as much. Remek. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Xenovox. Jaj. So, where'd you get the Xenovox? Found it in the mine along with the lamp. Oh. Thought it was part of the lamp at first. Didn't realize what I'd actually found until later. Think it belonged to the elven mage? Clearly. And I didn't even know the elves used them. Okay. Never heard of Xenovox, ó Istenem. It works just like a megascope, but is far more portable. Think of it as a magic box that talks. They hard to build? Extremely. That's why they're so rare. I certainly couldn't build anything like it. So no chance these Xenovoxes will catch on with every mage using one? Not the slightest. I need to know anything else before I go? No, that is all. Okay. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Phi Kyle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. Na. Oké. Lassan vissza kell öltöznöm. Hallod, miért nem tudok bemenni? Leszedem az összes gyógynövényet. Megkepesztettem a kertedet. Jó, nem az a quest van beállítva, ami nekem kell. Ez kell nekem. Jó, ez tök közel van. Séplő eszköz, azt hiszem az az ostorféleség, amivel kiütlegelték a gabonamagvakat a búzából. Én nem tudtam, hogy mi az pontosan, úgyhogy csak viccből kérdeztem, de jó, köszi az információt. Istenem, hogy megakadsz a bokorba! Keszeg! Szépkorban amellett elég kedvelt fegyvere volt a fellázadt parasztoknak. Na, srácok, milyen kis okosak vagytok. De meg nem tudok beszélni. Ha kigoogliztátok, akkor meg köszi az igen. Az időt, energiát. Na, most végre hajózni fogok. Hogy kell. Igen, zúgó folyóval, mély óceánjaival és hegy közé ékelődő tágas tavaival a Witcher világa sok olyan területet tartalmaz, amely nem közelíthető meg gyalog vagy lóháton. Ezeket csak úszó vagy hajóra szállva érheted el. A hajókat a parton, kikötő szimbólummal jelzett helyeken találhatsz. Légi ha a hajó sziklának vagy más akadálynak ütközik, megsérülhet. Jó. Hogy kell ezt? Elgombolni, hogy szállhatsz hajóra, igen.
Úristen, ezt nekem kell irányítani. Ez nem teleportálódik oda, ahova akarom. Jaj. Oké. Jó, hát remélem, hogy ez ilyen egyszerű, hogy csak így, aha. Jó. Vannak ilyen vízi szörnyek? Milyen király ez a hajózás? Sierra Neon, nagyon-nagyon szépen köszönöm az 55. hónapos reszabodat, nagyon szépen köszönöm ezt a rengeteg hónapos támogatást. Ja. Jár a kis spamecske a chatre, köszönöm szépen. Most keresem rá, ez egy úgy néz ki, mint egy nunchaku. Basszus! Jézusom, hallod, beszartam. Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Oké. The what? Végcukrász az eredeti szakmám. Wonderful. Ó. Cukrász. Ó, igen. Jó, ez teli van retekkel. Várjatok. Felöltözök. És akkor így csak így, hogy kötök ki? Csak így. Bűzdémon. Hát ez nem jó. Na. Köcsögök. Basszus, de beszartam. Na. Így. Fúj. Are you on the isle yet? Does the Xenovox work? Can you hear me? Júj! I can't hear. Great, broke already. Sheesh, short-lived this magic. What did you say? There's some interference. You must be very careful. Okay. Ezek az a harczenék, ezek valami eszméletlen királyok. Ó, basszus, rám robbant. Not good. Júj! Amúgy nincs kajám. Basszus. Nem vettem kaját. Jaj, a virágot akartam, köszönöm. Szia Szongahán, hello, hello. Nincs itt loot. as páncél, ez 15-ös, de egy csomó bónuszt. Lecserélem. Fú, de ronda. Jaj, de csúnya. De az nem számít, ugye?
Hogy ütött meg, mikor ott védekeztem? Meg hogy ütnek ekkorát? Nagyon csöves cuccom lehet. Na, gyere! Jó. Meg hol a lútja? Azt jól látom? Hogy... Ja, jó. Azt hittem valami rohadt messzi szigetre került. És hazamozni a zenét az... Itt amúgy ez nem jó. Itt rohadt sokan vannak. Úristen! Ezeket hogy fogom megölni? Ez itt nem lesz rip? Ezek csevesek. Na, nem akartam. How long you gonna make me wait? Mondjuk ez a kar tuti, hogy sokkal jobb, mint volt. Mint amin volt. Lerohant a kis gollam. Kis vörös gollam. Ah! Jó. És ezek nem jöttek rám, ugye? Jó. Nagyon de sok van. Te figyelj, azt támadj a keszeget! Te büdös! Jaj, ne! Jaj, ne! Azok méhek? Azok méhek voltak? Csak a méheket ne! Mi ez a nagy bolyott? Mély boly. Aj, köcsög méhek. Nincs is ott mékas. A fresh corpse. Must have come here a while after the nobleman's death. Hát nehogy megcsipkodjanak, végem lesz. Semmitől nem félek jobban, mint a méhektől itt a játék. Na, menjünk eszek. Ja, ez ilyen vízi banya, vagy mi a szar? Azt hát. Viszlát. Nem tudom kinyitni. Come on, come closer. Let's try Kira's land. Ez mi ez? Semmi. Hát így nagyon nehezen fogom felderíteni a tornyot. Van valami nagyító. Hallod?
Keszeg, nyugodj meg! Istenem. Hol van ilyen nagyító? De az bent van. Eddig nem nyílt ki, ne vicceljetek velem. Place is full of rats. There's many dead Szia, as Ghost. alive. I think they're feeding on. De hülye vagy. Peasants didn't come here to ask nicely. Blood. Many must have died here. Ki nem nyitom. Oh. Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let him out, maybe? Like to die of hunger if we leave him there. I'd sooner burn the vermin. Releasing them's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for them. Clever little bastards. Clever than you. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench! Miért kellene Nintendo Switch-en játszanom a Witcher 3? Nem értem. Nem értem ezt a kérdést. Mindjárt meg fogok szomorodni a loottól szerintem. Szia, wasabi. Gyapot. Jó, az elvileg itt nincs több cucc. Where's that note? Where's that? Na. Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it. Sons can suffer for him, and the daughter. To the top! Az igen. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower.
Köszi, Roland. Jézusom, az mi volt? Úristen. Nem tetszik ez nekem. Úgy tudok berakni Rúszt, úgyhogy lehet, hogy még az ignit fogom erősíteni. Mivel nincs kajám, itt inkább meditáltam egyet. Maszat Jankó. Tetszik. Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who? Who are you? Itt bizony valami elszabadult. Hoppá. Itt valami gonosz van, valami gonosz. Oh. Oké. A Nightbot nagyon elszabadult. Igen. Fú, azért nem laktam volna itt amúgy. Na, már felértem teljesen. Júj, júj, júj. Where are you? Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Jó. Nem árulkodó ez a kar itt. De most nem történt semmi. Ja, itt is van egy kar. Jaj, persze, direkt ide raknak egy ruhát, hogy para legyen. Looks like a laboratory. Pretty well equipped too. Oh, jaj.
Mentek itt egyet biztos, ami tuti. Experimenting on humans. Never would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. Az igen. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Na most nem tudom, hogy most melyik a jó válasz, nem Witcher vagyok. Tudja, mi az a Witcher egyáltalán? Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Mage who lived here. Who was he? Alexander? I hardly knew him. He spent most of his time locked away in this tower. He's dead too, you know. They're all dead. Mountains of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. Hát én nem ígértem semmit, most hagyjál már engem. Kiégek. If I can lift the curse, you yourself will be free to leave. Huh. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No. They came to rob and kill. They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. What kind of potion was it? Remember its smell? What it looked like? I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Your beloved failed to save you. Why? There were too many. Leave her be, he shouted. He grabbed at them, tried to stop them. They just laughed. Hey. Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned. That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens. Hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach.
They tore me apart, and I could not even scream. Jézusom. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? Can you talk to the island's other specters? No, I'm alone here. The others, they flee when they see me. I know not why. You do not fear me, do you? No. Used to dealing with ghosts. Though, gotta admit, there's something about you. You're different. Mm-hmm. You weren't the last to die on this island. Found a fresh corpse in the tower. The island's a dangerous place. Folk should not venture here. I too wish to leave. The dead man. Looked like a monster had attacked him, recently. The tower home to anything else? How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You're to be my savior, not my tormentor. Hát, jó van már. How can I Ne haragudj már. A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham? No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. Your beloved, who is he? A noble son? No, a poor fisherman. My father objected, strongly. He did not see us together. I miss him so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. Does he remember me still? Said before you can't leave the tower. Did I? You must have misheard. I don't think so. I don't know anymore. It's all a nightmare. Gyanús. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Fine. I'll talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet... What if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember, and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. Gyanús ez nekem, gyanús egyébként, de segítünk. Na most megint átváltott a küldém. Nem ezt akartam. Aha. Annabelt Grahamhez. Jaj, mi nyakorog így. Na jó, lefutok. Mennyire kell messze mennem amúgy?
Itt van egy ilyen... Aha, egy ilyen teleportcucc. Aha, oda. Hát jó, hát hajóznom kell. Oda pont nem tudok menni. Kíváncsi vagyok, mi lesz ebből a sztoriból. Hogy a csávó mit fog reagálni. Nem. Merre van, aki erre? Nem ezen a szinten kéne legyen? De nem. Ezen. Amúgy mennyire rossz volt ebben a toronyban. Júj. Nyomasztó szar. Na ezt még meg kéne néznem, mert ezt nem néztem meg. Millie, we gotta flee. Quick now. Millie. Millie, what's with you? I don't know. So, burning. Ah! What? No. No, stay back. Don't leave me. Oké. Oda van szegény, hát csodálkozol. Itt ki tudok menni így simán, vajon? Körbe van véve full fallal. Nem, itt csak ott tudok kimenni, oda jöttem. Büdös méhek! Slow now. Köszi. Na. Vát? Ja, úgy tudok majd gyorsítazni, hogy, ja, hogy eljutottam oda. Ja. Na, nem gondolod komolyan, te nyomorult. Viszlát. Keszeg, ügyes legyél. Ugye nem tudják így meggyilkolni. Csak nem. Szegény packó. Be kéne vásárolnom kajából. Hagyjatok már, hát nem lesz semmi baja. Na jó, hagyjatok már, komolyan bűntudatot keltetek, ébresztetek itt bennem. Nem, semmi gond, se baj nincs. Csúrók ezek, na jó van már! Na, ezt a szöveget már hallottam, unalmas vagy. Elfut előlük, az kész. Witcher vagyok, hát azt tudja, hogy nem segít rajtam. I've been to the island. I know what happened there. Na, beengedett. Nem őt vertem szarrá a bunyóban? Nem. Nem őt. Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course,
which was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. 'Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it, for Annabelle and me to flee. But it all spun into chaos. Az Our igen. boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. You said you were hollering as you fled the tower, the island. What exactly did you say? I don't remember. Ő átkoztál itt a dolgokra? For what they'd done to her. Might have cursed them. There's a powerful magic aura on Fyke Isle. Passions, evil intent, strong emotions of any kind can activate it. Your words could be the curse's source. She took the poison because of them. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. But that means... Is she... You said you spoke to her? Meghalt, sajnálom. By the time she awoke, tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. She was alive the whole time? Can't be. She was cold all through like a corpse. That's icky. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... It's not your fault. No guilt in not knowing, and you couldn't know it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? If I had stayed behind to bury her, I'd have noticed she was alive. It might have ended different, ended well. If you'd stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. Annabelle needs you. Her soul will only find peace if you help her. But what can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. Those are... her bones? Yes. Give them here. And leave me be. Már meg is törtem az átkot, de hát még ki se derült, hogy megtörtem. Azt hittem vér van itt. Ez rózsaszírom. Eltulajdoníthatok... Ez már meg akarta ölni magát? Azt figyeljétek. Ez már öngyilkosságra készült. Adok egy kis gyertyafényt. Így de büdös lehet ebben a kunyhóban a halakkal. Fúj. Nincs lútja. De ez egy csöves. Szerencsétlen. Ó, itt van valami quest. Na nézzétek, keszegnek, semmi baja, látjátok? Él és virul. Come on. Cadmium. Looks like rain. Dead. Annabelle was no... Megölte! She's a pesta. And now she's free. Nem kellett volna megbíznom benne. Azt hiszem. De most mit szabadult el? Mi szabadult el? Valami Geralt!
tudatlan. Nagyon szarul áll neked ez a felső, nincs nyakad. A ragály... Nem, elvileg... De akkor az nem Annabelle volt? De volt benne valami... Nem láttam, mit mondasz pontosan, Gerált. Úristen, na mindegy. Úgyis meg akart halni, nem? Az ilyen. Kedves üdvözlés. Rip fancy gatyó. Miféle fancy gatyó? Hagyjatok engem békén. Egyébként éreztem, hogy nem kéne benne bízni, de hát mindegy. What are you doing here? What? The sun flying from the moon? We're making offerings to the Ja, old god, clearly. ja, Istenem, Kondi, hallod? You too can seek his aid. Azt hittem elestem valami lúttal. He scorned ours, then cursed the old village. The All God, you call him. First I've heard. Is some new deity? Nay, 'tis ancient, revered by our forefathers. They say it were like this. Roslav of Oratum came here to gather brushwood. Suddenly, for no reason, a bush burst into flame. Then, Roslav heard a voice from the ground, demanding offerings and obedience. We've been coming here since then, bearing gifts, in exchange for which the All God watches over us, keeps us from evil. Nem ez akit PP vertünk? A halász, amúgy. So, what's wrong with your offerings? You needn't mock us, you can see right well we brought scraps. Before the war, I wouldn't give this such to me elms. But what can we do? Such are the times. And they're like to get worse. All God said if he don't get a rafter of bacon and a barrel of beer at least, the rivers will fill up with frogs and lotuses or some such. Káskák, hogy mi ilyesmi káskák? Ó, Istenem. I could intercede on your behalf with this All God of yours. Got a feeling we'd come to an understanding. Well, I suppose it can't hurt to try. To speak with him, you have to stand before the altar and cry out, All God, help a poor wretch in need. Who knows, he might just listen to a foreigner. Ahogy tényleg durva, hogy milyen sztorik vannak a mellékküldetésekben, nagyon izgik. Tök jó. Ilyen kis mini sztorik. Tök adják. Jó, ez most melyik külni? Élem a gémet egyébként nagyon. Leütés, vágott sebzés. Leütés, vágott sebzés 1-1%. Hát... De egyel több armort ad, hát amúgy ez semmi, nem? Jó, mit akarta? Küldetés. Bígözvegy. Elvédjen. Kincsvadászat. Tudod, hogy nem kincsvadászat? Szentélyek rendbehozatala, hát jó. Azt nem tudtam, hogy... Na mindegy. Igen, a vérfarkas, ahhoz majd lassan vissza kéne menni. Na, ez kell. Az oltár segítségével. Oh, all God, help a poor wretch in need. Pretty, please. Léci, léci! I dare disturb it because I want your divine self to lift the, curse you cast. Those peasants really don't have
Ez valami nagyon nagy átverés lesz. Ez valami troll. Avalanches here. Ezen gondolkoztam én is, milyen lavinák. Hogy oldanád meg? No answer from the old god. Fine. We can finish our conversation when I find him. Voice came from underground. De belerögtem az ásításba. Ó, Istenem. Ez valami sarlatán. Valami iszákos sarlatán. Someone drank it anyway. Could follow the scent. Oké. Ez tuti vicces lesz. Something here. Where's that artifact Kira gave me? Mi a jó élet az ott? What? Who dares disturb my divine being? Geralt of Rivia. Pleasure. Expected the all god to be corporeal in form, but never thought he'd be corpulent. Fattened up nicely at those peasants' expense. Expense? Expense? Not a word about the help I give in return. Blessings, absolutions, enlightened advice. These folks need all of it. I'd watch over them still if they fulfilled their end. But lately they offer these pathetic scraps. That they steal from the mouths of their children, and to make matters worse, you cast a curse on them. And I'll not lift it till they bring me worthy offerings. I'm to settle for curds and whey? Not a chance. And you can tell them that. Van egy ötletem, megöllek. Dehogy mondom meg nekik. Várjatok már. Mióta van ez itt? For a century or so. 100 éve! One winter I found shelter here. Built a fire so large the flames leapt through the crack, lit the bushes above. I coughed from the smoke, and suddenly heard a peasant. A voice out of nowhere, he called. A miracle. Thus, I became a god. Parasite, more like. Nem bírom. Tudtam, hogy ez jó lesz. Demanding prayers and offerings, given naught in return. Rohadék! Mi ez amúgy? Fú, egy kockából, ami kerek. Ez egy köcsög egyébként, de most megölni nem kéne. De most nem tudom. Srácok. Nincs semmiük azoknak a parasztoknak, miért kéne még szerény ajándékot is adni egy büdös sarlatánnak, egy csalónak? Mondjuk fontos néha az is, hogy az emberek higgyenek valamiben, meg mi lenne, hogyha ez se lenne nekik, elvennék tőle, nem tudom. Értitek, mit mondok, nem? Hogy hiába maradna meg a kajájuk, hogyha megszűnne az istenségük, úgymond istenségük, nem? Úgyhogy másodikat választom. Háj a seggű! No, fine, fine. I'll sup more modestly. But just till the end of the war, not one day. Szerényebben étkezem majd, besírok. Azt mondja, fúj, de ocsmány vagy, ocsmányteremtmény. Ez valami szatírnak tűnik. Főisten, érted? Főisten. És itt vannak a halott állatok ledobva. De hát mennyi kajája van? Megrohad neki itt a kaja. Kifosztom. Na, kaptam ami receptet, meg azért...
Az mi a jó? Röhögött. Ezt lehet jobb lett volna megölni, nem? Nem tudom. Ez nagyon gonosz. Gonoszka. Szabagép. Na, ezt nem tudom kirútolni, az előbb sárgállott. Na, de akkor jól döntöttem. Jó, hát... Megölted volna, téged átkoztak volna. De ki áll? Nem tudok beszélni. Beakadt a lemez. Ki átkozott volna? Anything new? Talk to your old god, face to face. And? Will he show us mercy? He will. Promise to be pleased with whatever you bring. I told you. I told you the All God's merciful, understanding. Thanks, Witcher. Oh, one last thing. Did you know there's a crypt beneath this hill? Might want to take a look sometime. Architecture's fascinating. Majd maguknak leleplezik, ha akarják a dolgot. Most lemennek? Várjatok, azt megnézem, ha lemennek. Nem megy le? Nem mentek le? Can't be in two places at once, can I? Top of the day. I'm busy, man. Na, úgy megnéztem volna, hogy lemennek, na mindegy. Megöltem, mit kaptam tőlük a parasztok. Mit kaptál? Szanaszéjjel, hogy mert azt hitték, hogy az istenségüket ölted meg? Nem mernek egyedül. Ja, lemenjek? Nem jönnek ezek le. Na mindegy. Szerintem jól döntöttem egyébként, hogy nem öltem meg, ja. Én azt hittem, lejönnének. Na mindegy, jó az így is. Igen. Bérka. Streamer félrevezetése. Júj! Akartam valamit. Semmit? Basszus, ott nem questeződtem fel. Ja? Nincs lehetőség, itt vagyok mellettem, úgy de. Hát, már csak el kell mondani Keirának, hogy megtörtem az átkot, nem? Tehát elszabadult valami fos, de nem tudok vele mit csinálni, ez ott eltűnt. És hát gondolom, majd elmondom neki, hogy az ott valami elindult garázdálkodni, vagy fene se tudja. Mi lesz ebből. Szabadjára engedtem valami fost. Szia Húsgab, jó estét! Keszeg egyébként nem sieti el a dolgokat, tehát hogy így...
Hogy tudok ilyen bénán kanyarodni? Take it easy. Ja. Geralt, just when I was starting to miss you. Gondoltam. Fyke Isle's free of its curse. And you withheld this news until now? Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabelle, the Lord's daughter. To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. Nem. I lifted the curse, so the island's clear. Annabelle's soul is free. Thing is, A lány egy rogály. Graham's dead. And you failed to notice? You're losing your touch. Be that as it may, Curse. Fyke Isle is free of its curse. That's important. I'm almost inclined to say good work. Jó, én is szégyellem magam. Tudtam, hogy nem kellett volna megbízni benne, de megbíztam. Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. Hát jó. Ezt még meg kell kérdeznem. The lamp. What do you want to Ezt do már with akkor it? kellett valamikor elment. As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. Ég veled! Sziasztok! Hello, hello. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but had yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Miért ne? 6 XP-t, és ilyen csöves quest. Coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Már ez így a sorozatból kiindulva. I shall be ever so grateful. Meg elég pajzán a nőszemély, meg Geralt is, úgyhogy... Be kéne vásárolnom kajából, várjátok, neki nincs főzett kajám, vagy nem tudom, mutass csak a portékára. Geralt, just when I was starting to miss you. Köszi szépen, Kondi, a csírt. Bet the old witch who lived here left you a bunch of interesting sundries. Chatrest. She did indeed. I gather you'd like a look. Very much so. Az igen. Van itt minden. Ja, neki nem adhatok el ilyen szarokat, azért piros. Ó, jaj. Ezekre amúgy szükségem van? Vagy ez mondjuk ez egy ilyen fitying. Olyan nehéz észrevenni, hogy hol maradt még csillag, és engem annyira irritál. Itt. Tisztítófőzet! Ott a 1000! Ja. Erekje. Legalább nem nekem kell csinálni. Méregkivonat. Átitató rúna.
Borított gyöngy. Ah, tök jól hangzik. Aktívan lurkolok. Aj, kitartásszakú. Ami késik, nem múlik. Aj. Fúj, de gusztustalan. Mi ez? Megkerszem. Ez csodás. Az a baj, hogy azt sem tudom, mi kell az ilyen jó kis főzetekhez. Azt a macska szemizét. De ahhoz valami... Nem is tudom, mi kell hozzá, de szerintem neki nincs, mert az valami kék volt. Paszta. Optimálta. Volt szilánkok. Aj, de király. Kristályvíz. Bár lehet, hogy kristályvíz kell. See you, Kira. Nézzük csak. Víz eszencia kell hozzá, ja. Honnan szerzek víz eszenciát? Most van egy darabom, de hogy honnan lett, fogalmam nincs. Mi a jó... De ronda. Jó. Amit én akartam megnézni, a vérfarkas. Elátkozott olajat kéne, ördögi pöffeteg. Holtpor, bomba. Ehhez kell recept is ezekhez? Pont nem látjátok a listát, ilyen... mindegy. Akasztott embermérge, bestiaolaj. De... már nem emlékszem, milyen olaj kell hozzá, halljátok. Most elfelejtem. Elementálok. Itt van a gólem is. Ahhoz adtak egy szép vastag könyvet, mindenféle leírásra, és azzal is, hogy mit, hol találsz. Ó, de menő. Szilván! A szilvánok egyetlenek kapzsik és álnokok. De így is jobbak, mint a... A szilvánok és a jakság rokon fajok. Igen, ritka erdei lények, akik megjelenésükben az ember és a kecske keverékének tűnnek. Ezek a lények általában nem jelentenek fenyegetést, mivel az emberekkel való kapcsolatukat ártalmatlan, bár gyakran idegesítő csíntevésekre és a termények elfogyasztására korlátozzák. Ó, Istenem. Hát olyan vicces. Ez jó, Istenem, a főisten. Na, még egyszer vérfarkas. Holtpor bomba, meg ördögi pöffetek bomba, egyikhez sincs szerintem receptem, meg elátkozott olajhoz sem nagyon. Ja. Párlat nem is kell ide. Még elátkozott olaj kéne, de... Begörsül a vádlim, júj! Hát, nincs nincsenek ilyen receptjeim sajnos az ellen, a fos ellen.
Nincs pontom, jó. Oké. Mentek egyet. Eső elelhatna már, mióta játszok, esik az eső. Annyi korong. Ott van quest, ott van az a sámán, várjátok, nem ez kell nekem. Még ez a mellékküldetés kéne. Igen, ez kell. A baráti szívesség. De répa, nincs semmilyen cuccom a farkas emberhez, vagy nem is vérfarkashoz. Vagy már szerinted képes leszek megölni? Már akkor is azt hitted, hogy képes leszek megölni, amikor nem voltam képes rá. Jobb a kardom, ez igaz. Jó, megpróbálom ezután a quest után, mit szóltok. Mi a szar az? Ja, bandita. Ha látok ezeket. Na jó, hagyjatok már! Komolyan mondom. Van fákjám is, jó. Whoa there, Roach. Grounders and water hag, my favorites. Oh. De mi? Miért nem tudom használni az ignit? Ja, mert nem is az van beállítva. Mi a szart használtam? Miért nem az igni van? Hogy rohadjon meg. Kaját kéne vennem amúgy. Hol tudok kaját venni? Ezek a testfizikák, imádom. Mi ez akkor nem dobott lootot? Oh. Wide, heavy wheels, merchant's wagon. Kocsmákban? Ó, jogos. Jó lett volna az akció? Nem éreztem hasznosnak. Vagy mit mondott? Nem figyeltem. Hogy igen, szikér meg ilyesmi. Veered off the road at high speed. Jó éjszakát, Kondi, köszi, hogy itt voltál. Na, legalább ezt jól csináltam, répa, nem? Legalább valamit, nem? Nem tudom, mit sétálgatom. Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, cataplepis. Wonder what spell requires that. Axel emberek ellen. Jó, majd egyszer megtanulom. Don't sense anything magic though. Wonder how Kira will explain this one. Na hát kíváncsi vagyok, milyen izé ez. Lehet, hogy valamilyen... Már nem is tudom, mire gondoljak. Na gyerek, eszeg. Move it.
Azért valójában ez a Keira elég lusta teremtés. Na szia! Geralt, just when I was starting to miss you. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you. But you must... Vacsorát főz, vagy mi? Ez családbarát stream. I don't like men who turn me down. And I don't like surprises, especially ones that sorceresses spring on me. I dare say this one, once sprung, would thrill you. Oh well. Change your mind, come and see me. Ha! Hogy meglökött? De várjatok, ez a questem? Hát, besírom. You were gonna show me something. Yes, but you weren't interested. Changed my mind. Then shoo, outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt. Became very painful. Third mouse. What happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. So where did... Kira, can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now, to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy goblin. I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? Jaj, de ezt kell csinálni, nem? Nem tehetek mást. So tempting, I don't think I can refuse. Before we go, there's one more thing. Mi van még? Mi van még? Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. Miért is ne? Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gavella Glan. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. Oh, I might also have changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Ez egy bunkó! Last one there does the dishes. Hogy mondhat ilyet Geraltnak? Hogy mondhat ilyet? Erre a férfira, hogy Eszem megáll. Eszem! Besírom. Most ennél gyorsabban itt... Ja, de. Jó. Beszarok.
Hogy ez verseny. Viszlát! Hát mi az, hogy catch me? Már lehagytalak. Csak mindjárt lovam megpusztul. Nem, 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 nem. Stop! No, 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 no. Egy pacskányon lovaglok. Ja, ide jövünk. Udvari bolond gúnya. Congratulations. You'd make an excellent jockey. Persze, az erdő közepén biztos tök biztonságos. Well, yes. But then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those pieces? Geráltosan válaszolunk. Geralt, run to the woods and fetch my shopping. I'd like to make dinner. Well, would you have helped? If I'd known I'd get a glass of Zubaram dry in return, of course. Well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. All right, I'm curious. We celebrating something? Yes, a return to the living. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Hát annyira nem voltam ügyesen, megpusztult az ember. Not among the most difficult, correct? What happened on that island? Why I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Didn't destroy that workshop if that's what you're asking. Rögtön a lényegre. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands. Although Isle has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends. With benefits. So? Nincs hozzá kedvem! Nem kell kétszer mondani. Az akadály. Geráltnak. Sorry, there's someone else. So what? Oh, Geralt. You're so old-fashioned. Kit izgat? Tetszéda. Will you at least lie down and gaze at the stars with me? Why not? Így is jó neki, hát egy gyönyörű nővel töltötte a vacsorát. És csillagokat néznek. Hát milyen cukik, nem? Know what they call that constellation in Zerrikania? Dragon something, I bet. No, it has a different name. But indecent, actually. Illetlen. Lean closer and I'll whisper. Szépen kérte. Egfein neve. Kira. Itt hagyott az erdő közepén. Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. Isle, the tower. Most utána kell menni? Most ott van a izébe?
Ja. Jaj. Ezt amúgy szedjük már ki a jelölést. Ja, és oda szokok úgy menni? Hát tök mindegy, mert... Jó. Jaj, de milyen cuki ez a hely! Most nézem. Virágok, meg minden. Tök jó. Na, én ezt el akartam oldani. Ne pazaroljuk itt a gyertyát. Tök szép. Megrontott ez hülye! Nem, elment a toronyba kutakodni. De miért nem tudta mondani, hogy érdekli? Na mindegy, én nem értem. Nem értem a nőket. Titkolózik itt, meg sunyul. Hát azért mindig itt van megszomorodva. Jelen nyikorog. Úgy. Jó, és akkor... Aj, hogy itt nem tud gyorsan menni. Kiállunk a hajóval. Nagy gondol megcsinálta ezt a helyet a nő, erre te meg leúfál le? Más szeretek, hát... Jönne felé a szívám, nem? Elvileg. Bár őt is megcsaltam, úgyhogy... Nem értem én ezt a Geráltot. Mi van a víz alatt? Ott valami volt, fúj. Szerintem megsértődött. Megsértettük. Amúgy nem is kellett volna ide hajózni, nem tudtam volna teleportálni, de most már mindegy. Mit sérültem? Na. Meg lett frenzónolva. Hát... Köszögtem mi... Gyere már! Hát nem házasok, de hát akkor is. Hogyha már én dönthetek Gerált helyett, én hű leszek. Na. Ja. Na, büdös torony, nem akartam ide visszajönni. Nem csak házasságban kell hűnek maradni. Ott a feljegyzés. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? Kihasználtál? You used me. Oh, please. I merely seized an opportunity. If I'd known you just wanted Alexander's notes, I'd never have helped you lift the curse from Fyke Isle. Miért? All right. Perhaps I wasn't completely honest. Didn't quite toe the line. But I knew you'd manage. You're so manly and all. Látjátok, milyen jó, hogy nem adtuk meg nekem, amit akart mindent. Wipe that frown off your face. Or I might think you don't like me anymore. I don't. You're a vile, two-faced, four-tongued viper. Ho ho. And I always took you for a gentleman. Megérdemli. All jokes aside, what are you gonna do with those notes? Do you really believe you can call me names and then revert to polite conversation just like that? Get out of my sight, before I give in to my urge to teach you some manners. Összevesztünk. I'll go as soon as you hand me those notes. Then you shall stay here forever.
Júj! Új, új! Ez meg fog minket rektálni. Azt a rohadt. Basszus, ez nagyon csúnya lesz. Halljátok, ez esélyünk nincs. Nekem nem volt szimpi amúgy ez a csaj sem eddig sem, úgyhogy nem érdekel. Nem hat meg különösebben a dolog. Hogy már, ugye teleportálás oda. Nem gondoltam volna, hogy ilyen vége lesz egyébként. Szerintem nagyon rossz dologra használta volna ezt a feljegyzést, de... ez tiltott mágia volt. Összefonját, igen, ott kiszarta magából a lootot. Most nagyon rossz embernek érzem magam. Azért oké, én vízből el akartam hordani mindennek, de nem akartam megölni. Hát annyi mindenem mentünk keresztül együtt. Segített nekem egy csomót egyébként. De nem értem, miért nem tudott ezzel őszinte lenni ezzel a dologgal amúgy, de mindegy. Azért, mert ez ilyen tiltott mágia? Töltsem vissza. Miért ez nagyon rossz, hogy megöltem? Oké, hogy minden döntésnek következménye van, de azért ilyen mértékű. Pestis járvány mágiája. Ez nem lett volna jó, hogyha nála maradnám, vagy nem tudom. Ripkére, de azért GG. De mi a GG ebben? Ó, jaj. Aki nem őszinte arra, hol bár. Hát, lesarkítva. De ez így nagyon szomorú. De nem tudom, mikor mentettem utoljára. Megöltem egy boss-szerűséget, hát. Kidobták az ablakon a vicse. Ezek az is valami napvidéken más módon, meg ez a kényelmes szokott varázsni volt a tasunk. Igen. Ő volt a kedvenc boszorkány összegú. De ez fontos, hogy életben maradjon, vagy amúgy tök mindegy. Na itt van Rész.
Oh, Annabelle. Ezen a területen amúgy Siri néz ki a legszebben. Nem tudom, szerintem Jennifer szebb, mint Triss, legalábbis így képről. Jennifer szebb. De tény is valahogy a sorozatban lévő Triss az közelében nincsenek. Segítségemre lehetett volna? Nem rossz hallja? Jó éjszakát, szekú kitartást. Care could be useful for later, anyway. Jó, nem hittem, hogy tényleg az a viperázás ennyire gáz lesz. De itt nagyon vigyázni kell arra, hogy mit mondunk akkor. Szerintetek... Mikor visszatöltöttem volna egy ilyen rohadt régit. Itt már fájtoltunk. Ez kéne, nem? Vagy ez? Automatikus? Ajajajaj, igen, aztán néztem a dátumot, igen, nem stimmelt. I killed her and then loaded again. While searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend. Megmentjük. Nem akartam megölni. Ó, ez tök szar. Meg kell menteni. Azért attól, hogy nem kedvünkre való, nem kell meggyilkolni. És jót töltöttem vissza, ugye? The Witcher felt it always lost, until Kira gave him a new lead. The Crones of Crookback Bog. Ja, király. Ja, most meghalt nagy ügy, majd kiheveri. Ez ilyen. Oh. Jó, azt átugorjuk. Found what you were looking for? Yeah. What do you want with those papers? Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. Ki az a Radovid? Sosem felejt, vagy nem érdekel, nem tudom. Radovid doesn't forget, and Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses. He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants. Please, you don't believe that. Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing. I'm going to see Radovid. Tell him of this. Na jó, ez egy bunkó, jól tettem, hogy megöltem. Nem hagyhatom, már menjél. This is suicide, Kira. You'll wind up tied to a stake,
burned to bolster the morals of the masses while entertaining them. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Kira Metz, advisor to Foltest and member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. Menjél oda, mit tudom én, mi van ott. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. Igen, nagyon jó vagyok. Kérem a jegyzeteket. Hogyha úgyis meghúzza magát, nem kell neki végül is. So, see you at Kaer Morhen? Beds free of bedbugs, mostly. I long to be there already. Nem is arra akartam menni egyébként. Leszarom. Menjél! Persze, lökjél fel. Egyébként arra akartam menni, hogy adj ide jegyzeteket, de akkor félre kattintottam. Na mindegy. Amúgy miért nem teleportál simán oda, nem tud? Messze van. Felugrott az egész. Mindegy, leszarom, menjen. Bár biztos lesz következménye, hogy a jegyzet... Ezek valami fontos jegyzetek voltak, hát még meg is öltük érte, szóval meg is ölhetjük érte, úgyhogy... Biztos, hogy nem ez a legjobb végkimenetel, amit letolhatunk, de mindegy. I'm surprised there is option to kill her. Yes. 22-22 van. Vadász, kasztyű. Amúgy olyan jó nagy köcsökség, hogy meg lehet ölni. Vérfarkas. Na jó, mi megnézzük a vérfarkast, mert megígértem. Megaláz, akkor én sírva fakadó. Elszigetelt kaiba, de még kajám sincs. Menezi, köszönöm szépen. Farkasra! Hát basszus, amúgy... Meghaltam ott párszor még múltkor. Köszönöm szépen a csírecskét. Szerintem... Meditálok egyet, nem tudom mennyi fecskefőzetem van. El kéne mennem egy kocsmába és visszajönni, várjatok? Legalább kajám legyen. De hol van kocsma? Az hirdetőtábla, vagy azt így nem jelzi, hogy van kocsma. Csak rejtekkel, meg az csak boltos. Egyébként várjatok.
Hallod? Most kaptam izét. Vagy most vettem jobb kardokat. Szia, Peti. Neked sétbe érdemes ezen tartani. Egyetben hagyni. Szíri, jaj, már várom, hogy ott eljussak addig. Nem akarok menni ehhez, hát ott fogjam lötyit venni. Ott kajak nem tudod felfutni. Na, itt mi van már? What do you want? Want to talk to the Peller. Too late. We've got dibs on a chat. Ja, hogy a sámához jöttem. Nem mindegy. Maybe we can make a deal. We'll not plough in bargain with no one. Vengeance. That's what we want. What do you want from him? To give him what he deserves. And that is? He done conjured auguries. Said something evil had made its nest in Edric's bowels. Told Edric to eat rowan berries. Lots of them. Ever since Edric's lived in the outhouse. And he's got hardened pustules all over him. No. Just so happens I need the Peller alive. So if you agree to leave him alone, for good, I'm willing to tell you how to help Edric. Who the hell do you think you are? A witcher. A witcher? Hear that, boys? Either Velen's got a bumper crop of witches, or this is the bastard who cut down our boys at the crossroads. Na, a rohadt élet. Hát báró, ne haragudj, de ezek gyökerek. Hát ez van. Íjúj. Ez van. Még fizetem is volna nektek, de hát... Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. Így jártatok. A báró mondjuk... Ó, mit lootoltam? Nem hiszem, hogy sírni fog utánuk. Hol van itt a loot? Ilyen széles hű buzogányokat. De hát most derítem ki, hogy mi történt a családjával. Hey, Kaja farkas, letérsz az útról. Mi van? Open up, it's safe now. Devils. Who do they bring? What seek ye? I need your help. Oh, a man, nay, a wolf, grey, though not old. 'Tis he the Peller awaits. You were expecting me. Aye, as the bones declared I should. They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf. And thus he comes. Omens never lie. Okay. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Fú, ilyen csirkelábak vannak a nyakába. Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke and juniper. For Anna, to protect her. You make the amulet? Aye, sure 'twas the Peller. After the way of his forefathers, over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. So, designed to protect her. From what? Oh,
Besieged she was, evil all around, wanting to possess her. Old magic, born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? It is not for mouth speech, nor for the touch. A small protective charm, not a thing more a Pella could do. Anna and her daughter are missing. Know where they are? Nay, nay. Pella don't know. Ja, azért jöttem ide egyébként, mert jelezte a térkép, hogy alkimia mucsokat lehet venni. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost, must be found. Princess! None better than princess for finding things. Princess? Which princess? Princess, my goat! She's fled. Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? Without the goat, impossible. No goat, won't work. Will you help me if I bring the goat back? Princess, where have you got to go? Hercegnő, a kecske. I'll get your goat. The bell. The little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. Ez bolond. But for a while. But beware of wild strawberries. Raspberries too. Yeah, treacherous as beasts. Én ezt nem csinálom meg most, én most csak ezt a vérfarkasos szart akarom már megcsinálni. Hagyjon engem békén a kecske kergetése, hallod? Vásárolni szeretnék. Nowhere in sight. Nowhere to give us. Give Rohagy meg! Én most nem kergetek kecskét. Akkor megpróbálom így megölni. Csak kéne kaja. Rohagy meg akkor, sámám. Majd visszajövök egyszer. Azt tudom, merre megyek. Jó, tök jól elkerültem volna a falut. Oh! Wild hunt, take them all. Csak hol menjek? Na. What about them moles? He's an arse, not a baron. A bandit with sorry rabble for our men. That's what you say. Took him. He's holding him captive in some musty hut in the woods. De hol a fogadó? Dumb oaf. Oi, Baron what gets not? out. He gets angry. He's always drinking. Not down to live like ordinary. Nem tudok venni kaját sehol. We're simple folk. We seek no quarrel. Don't hit me. Rot my gut. What's new in the broad world? What is it, grey boy? Bocsi. Remember the time De hol a... you barely pierced the thicket and hear the chatter. See He's bound to come back. you get at the market in Corsvellen. So it were. Coal gatherers, tar burners. De azok árulnak kaját? Azt hittem, hogy csak fogadósnál lehet kaját venni. Ott van! Csapos. Végre. Na. Ez 80. De amúgy van kajám, csak nem raktam ki. Úgy tűnik. Na mindegy. Tök mindegy. Lecsórulok itt. Várjatok, nem tudok eladni neki valamit?
Á, nem. Jó, nem baj. Thanks. Farewell. Oké. Na, menj már innen. Végig nem esik amúgy az eső, bár lehet, már ideje nem esik. Na, kirakom ezt a jóféle kajcsit. Harang, persze. Meditálok egyet. Aztán büszke lennék magamra, hogyha meg tudnám ölni. Reménykedjünk benne. Szóval, meditálás. Mi van még pontom is? Ó, valóban. Még az ignére rakok. Azt meg fog perzselődni a testje. Ó, Isten. Ezzel tudok küzdeni? Rohadtul nem. Fákja. Át kellene rakni a fákját. Várjatok. De nem raktam ide? Kiégek. Hova raktam? Bombához. Ja, várjatok. De nem tudom gyors gombál előhívni. Síró. Ó, Istenem. De akkor ezt nem itt kéne kirakni, hanem... Ide hogy tudom kirakni? De várjál, de hogy? A noob. Görgő? Jó. Megszültem. Na gyere! Gyere! Na gyere már! Ó! Jó, nyilván nem az ignim van. Nagyon jó. Ó, hogy... Új. Majd próbálom megszakítani, amikor heal-el. Egy pitos farkas. Megpusztlak. Hát nyilván felélelni magát. Igném nincs, megint. Ezt rosszul kezdtem egyébként, rohadtul. Egy csöves farkas. Na, hát ez kb. Úr is kezdhetném. Gyakorlatilag. Nem tudom, itt nem tudok dodge-olni. Itt egyszerűen valamiért space-szel szarakodom.
Nem tudom, miért nem megy. Ez meg messze ment. De már megint mitől hílelődik? Mikor nyomta magára a híles szarját? Hát nem tudom megölni ezt a farkasembert, ez esélytelen. Nem látok esélyt rá, hogy megöljem. Egyébként, ha itt kimenekülök, akkor a farkasai újraélednek? Nem tudom, mitől van ekkora hílja. Nem tudom megölni. Hagyjad már, blokk. Itt minden tudásomat elvesztem ebbe a barlangba, ezt ki fog idegelni. Szétvisz az idegettől, a szartól. Itt raktam magamra. Nem. Kajákat kiraktam legalább. Azt, hogy ne fényesítsd meg, miről beszélsz? Ezt most nem hiszem, hogy megint megcsinálom ugyanazt a szart. Hogy büdös harang. Ja, na! Hát de nem tudom megfényesíteni, mivel? Hát folyamatosan nálam van ez a szaros fákja amúgy. És így se... Tehát így is szénné híleli magát konkrétan. Nem tudom, mi a szart csináljak vele. 8-as vagyok, azt egy 7-es fosadék, és nem tudom megölni. Már ezek a fostos farkasai is lesebeznek, kettesek. Kettesek egyébként. És hova lett a fákja, Geralt? Vegyed már elő, édes jó Istenem. De megint, ha... Mitől vált? Igen. Hogy a rákba öltem most meg? Think we need to talk. It's Neelan! Lycanthropy can afflict anyone, but it is a curse, so sorry, but I have to. You don't understand! I love him! He was near to being mine till you came Már along. majdnem az enyém lett. Leave us be! Ez bolond amúgy. Bolond. Nem mondom, hogy bolond vagy. Not till I find out what's going on here. I love him. Always have. Even after I'd learned his secret. You knew? Did you know I shut myself in here to wait out me change? I knew, and I didn't mind. But you chose. Tudsz, hogy megölte Hannát, ez a köcsög. I wanted her to see you. I wanted her to fear you. She'd not have stayed. And we could be together. You brought her here. That night. 'Twas the reason I had the taste of blood in me mouth come morn. I did it for us. She was to see you turn, not more. I didn't want her death. You've got to believe me. De idegesítő hangja van.
and I'll kill you willingly. First time for that, in fact. You won't kill anyone, ever again. Don't hurt him! Get out of here before I change my mind. Run. Jaj, really? Hát az most inkább hagynom kellett volna. Hogy büdös farkas ember! Hallod? Rajj be! Pusztulj! Ezt nem hiszem el, nem hiszem el! Istenem, hogy... Miért? Hagytam, kellett volna, hogy megölje azt a szaros gyökér csajt, azt pusztuljanak mindketten, komolyan mondom, de kiégek. Persze, hílelődjön fel. Gerát, hallod, csapd már szét. Sírok. Nem csinálja azt, amit akarok. Soha nem, nem is soha nem csinálja azt, amit akarok. Pusztuljál már! Rohagy meg. Hát felidegesített, úristen, de felidegesített ez a farkas ember. Ez... botrányos. Na akkor legyen itt valami fat loot, mert szétvitt az idegettől. Hát ez eddig elég karcsú. Nagy büdös semmi. Ezt a zsákot kilútoltam. Fú, srácok, de idegesítette ezt a jó ég, de rohadt irritáló volt. Volt nála kulcs? Hát az jó, csak hova? Ezt nem értem egyébként, hogy ez a farkas ember is itt simán beszélt, meg magánál volt, meg minden, de akkor a feleségét miért ölte meg? Not really, Dano. I came back. I tried. So many times this shit. Ah! Kiégek már, büdös medve is ide téved, érted? Kiégek már. Nem hagynak békén már. Rászkódásra mondjon valaki tippet. Én nem vágom milyen rászkódás, de... Ja, nem néztem meg tegnap óta. Ja, jó, visszamegyek. Még azért visszamegyek akkor. Ha már ilyen kinkeservesen megöltem. Jól van már, srácok, hát... Margit. Na, leszarom a búdat, bánatodat. Én most kirámolom a házat. A lábam, azt a rohadt. De hát jobb nacim van, nem? Jó, legalábbis páncél. Várjátok.
2, 2, 4, 2... De ez életerő, több HP-t. De ez jobb ez a nacim. Sőt, még tudok rá ilyen kis izét is rakni. Hamari. Hát hallod, minél hamarabb el akartam hagyni ezt a helyet. Ne is haragudj. Ja, maradjon a naci. Jaj. Kard recept volt benne, az legalább. Na, megnézem már ezt a rázkódást, hogy mi... Jézusom! Rázkódás. Tényleg? Ez érdekes. Nekem nem csinálja. Csak nektek. Én nem veszem észre, hát az lehetetlen. Aha, így... Nem tudom. Nem tudom, ez mi. Farkasfog bimbók. Na most tuti utál engem a csaj egyébként, nem tudom, hogy... Beszéljek-e vele? De beszélek. Megszomorodott. Ja, de nem tudok. Ez itt... Teljesen magába roskadta. Hú, viszlát. De nekem is olyan. De én, mivel mindig a képernyő közepét nézem, azért nem tűnt fel. De tényleg elég szar. Ó, milyen szép internetkilátás. De most meg nem. Jaj. Na jó, amúgy még kíváncsi vagyok erre a kecskés küldire. Ja, valószínűleg azért, mert én vagyok a béna. Amikor így harcolok, akkor mindig így... nem tudom. Na mindegy. Fogadd el, Ivo. Ne nézd a tetejét a képernyőnek, csak a közepét, jó? És akkor minden rendben lesz. Tedd már el azt a kardot. Kérdés, hogy hol a harang? A harang? Nem is hallatszik. This way, I think. Ah! Another clue. Good. De milyen sokáig nézem ezeket a nyomokat?
Ezeket mindig meg kell vizsgálni. Büdös hercegnő. Another clue. Na, már hallom. Mekeg. There you are. Na. Here, goat. Here, princess. Hoofed and horned. Should have known it would be stubborn. All right. Milyen cuki már. Come on, let's go see the Beller. Should have guessed as much. What's a witcher compared to a patch of wild strawberries? This way, your grace. Your grace, azt Do mondja. I really have to keep ringing this bell for you to follow? Come on, damn it. Gyere, bedes kecske. Hát tudjátok, amikor csinálnak Geralt ilyen... Hallott? Kerceg dolva mész! Where the hell did you go? There! Run, you stupid piece of shit! Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Igen, bocsánat. Eddig sose tűnt fel saját magamos a reszkodás, lehet, mert nincs olyan jó, nem képes lenni. Settings, gameplay, jó, beállítom. Jó. Beállítások. Nem. Akkor most melyiket kell kapcsolni? Nem itt ugye, de jó helyen voltam. Vagy nem? Akkor nem voltam jó helyen, bocs. Arra is te magad, azt mondja. Az automatikus mentés az jó. Amúgy ezt így... Ha 3 percre rakom, akkor az így még nem is kell mentenem kb. Na és akkor automatikus kivégzés. Ha eszem... Fú, még lehet annál rosszabb annál az izénél, de szar. És akkor... addiktív. Akkor ezt kell kapcsolni? Addiktív. Jó van, bocsánat, már addiktív. Félreolvasok meg, félremondom.
De jót kapcsoltam ki? Majd meglátjuk. Még kell rázogatni ezt a fost? Vagy már is követ simán? Kell hát. Jaj, Istenem, én már mindent félrenézek, meg félreolvasok. Pedig ma tök jó voltam erre, most így a végén be kell ennek ütnie. Goat of mine, dearest, sweetest goat. Kerát mindjárt elhányja magát amúgy. Happy for you, but I'm kinda in a hurry. Anna and Tamara, they might be in danger. The White Wolf helped the Pella, and so the Pella shall help him. Blood. We need blood. A living being. Ugye nem öli meg Princess-t? Fine. Be right back. Jó. Nehogy megölje. De jó, hála. Jó, oké. Azt hittem, hogy nekem kell elmennem vadászni valamit, vagy bármi. Azt hittem, így levágja itt a kecskét, mondom, az nem lehet. Szegény patyikány. They are not here. They have gone. Blood. I see blood. Whose? No Anna. No Tamara. Just a child. A child that lives not, yet did not die. It's over? Is that it? That is it. Spirits had nothing more to say? Like where they went or where they are now? You came for an augury, and augur I did. They're gone, the child remains. Mentioned a child. Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant? She was, and she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps, or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. Anna tell you all this? Did she come here after it happened? Nay, not Anna. 'Twas the omens told me. Great, so I can be sure it's true. The omens need not your faith to be true. It is you who needs the omens to lead you to truth. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Foul-tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you, you must have noticed something. The Pella's old, near blind, but Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast. Only comes to those who suffer. Akkor tényleg a báró verte meg a családját, feleségét. What happened to the child? In a grave thrown, without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders, it seeks vengeance. A botchling. Oh! White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help. Lead the wolf to the Az, amit láttam a könyvben, az a ronda szar. The blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. 'Tis a being cursed, and witches lift curses.
If the White Wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. Heard of one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself, though. I know you need to bury it under the threshold. And give it a name. Perform the Aim Roin. The ritual of naming? That's an elven custom. Human, elven, dwarven, ancient. Spirits have no race. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask, and it will answer. Seek, and it will show you the way. Why do you want its blood? Blood, blood, blood. It binds men for all ages, the living and the dead. Sure, but what do you want to do with it? At times, a century is too short for two brothers to reconcile. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Peller. Mm-hmm. And what does the Peller do? He awaits Forefathers' Eve. He mixes the blood with milk, herbs, and hen's feet. He drinks to reconcile the dead with the living. There shall be no Forefathers' Eve this year, but we'll find a way, all the same. Mm-hmm. I hear you right. You mentioned Forefathers' Eve. Pretty old custom. Thought it had died out. Death lurks in every bog and puddle round here. Folk know Nagyon they rossz can amúgy die, Gerardnak their ez a earthly ruha. matters unresolved. Then they require help, or they'll not know peace. Forefathers' Eve must be performed. Light the tallow candles to lead them through the dark. Call them by name, appease their regrets. Only then may they depart in peace. Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is. Fú. Hol volt az a... Most nem látom. Itt van. Halljátok, és most el van sötétítve? Múltkor emlékeztek, hogy meg tudtam nézni? Hát ott szörnyűködtem, hogy néz ki, most meg... most sejtelmes lett. Most nem láthatjuk. Azt mondjuk, hogy korona... Igen, mondjuk most több mindent tudtunk meg róla, mert azt hiszem, hogy csak ennyi volt róla, vagy... Vagy ennyi? Nem volt ilyen sok, nem? Na mindegy. Tozafiók talán a legvisszataszítóbb lények, tozafiókok, mivel a Witchernek valahogy szerencsétlensége le találkozni, métól temetést nem kapott, halva született, nem kívánt gyermekből alakulnak ki, megjelenésük pedig az oszlásnak indult magzatra hasonlít, alaktalan húsukat a gyűlölet, félelem és rossz indulat torzítja el. Ezek a szörnyű lények terhes nők vérét szívják oly veszett dűvel, amely legtöbbször az áldozat halálához vezette. Jó ég! Köszönöm szépen, Nenezi. Már nagyon fáradt vagyok, és nagyon éhes vagyok. Nagyon hosszú napom volt. A torzafiók éjjel bújik elő rejtekéből, hogy egy várandós anya ágya mellé osonva álmában elszívja ő és a gyereke erejét. Fú, undorító. Az így becserkészett nő előbb zavaró álmokból szenved, aztán láztól, látomástól és általános testi gyengeségtől néhány ilyen éjjel után bár legyen a képtelen, akkor a torzafiók közvetlenül támad, belemész a hosszú hegyes fogát a nő testébe, és elszívja a vérét, míg az anya te jó ég. Másfél láb magas, a veszélyt érez, hogyha tele szívta magát félre, alakot is válthat. Ilyen esetben a torz emberként jelenik meg, aki földig görnyedve, majomszerűen kezére támaszkodva halad. Te jó ég, ez undorító lesz majd. Az átváltozás után erősebben és ádázabbul veti be magát a harcba, fogát vicsorítva ellenfelére az éles körülön támadó. Fú. A torzafiókákat megtörhetjük, ha Luperkinné változtatjuk, a házi tűzhely őrszellemévé, aki őrködik a család felett, akiket sosem ismerhetett meg a házban, amelyet sosem nevezhetett otthonának. De akkor lehet, hogy... De nem. Nem ő támadt rá, mert akkor még terhes volt, és akkor... nem, majd össze.
Azért elég beteg. Hát... Elég nagyon beteg. Eléggé nagyon beteg. Még akartam egyet meditálni. Jaj. Na végre mutassa meg a portékáját. Árul egy pár dolgot. Na, árul ilyen szart. De jó, árul vízeszenciát, ami amúgy a farkas emberhez kellett volna a macska szem, vagy macska cucchoz, de most már mindegy. Recept. Hát receptet szerintem bármikor megéri venni. Bár itt rohadt sok recept van. És rohadt drágák. Ez tárgykészítési ábra. Törpszesz. Északi szél. Ezek milyen? Ez amúgy tök jó. 10% ingyenelősség. Nem hangzik rosszul. Na jó van. So long. Mentünk még életben, most beállítottam a sűrű mentést. Még egy meccset sem mentem abból a Gwentből. Remélem így kell kiejteni. Szóval egyszer rámentem, ja, az is questem egyébként, hogy egyet játszok, egy meccset, vagy nyerjek is. De akkor éppen nem volt kedvem és erőm így belevágni ebbe a kártyázásba. Majd meg fogom nézni nyilván, hogy milyen, meg ilyenek. Valamikor. Bárót érdemes megverni, amíg lett végem van. Hát az a báró alapból nem volt szimpatikus.